Ebben az évben zárul le a Közéletiskolája Küzdelmeink története és jövője című részleteli akciókutatása, ami azt vizsgálta, hogy a koronavírus járvány milyen lehetőségeket tartogat a civil szerveződések számára, és ezekkel hogyan tudnak akár hosszú távon is élni, és ebben különböző területekről érkező aktivistákkal dolgoztunk együtt. Nekem a legfontosabb elvárásom ezzel kapcsolatban az volt, hogy egy újfajta élményt tudjunk adni azoknak a kutatóknak, meg aktivistáknak, akik velünk dolgoznak, hogy a saját valóságukat kutathatják, és nem valaki felülről mondja meg nekik, hogy mit kell kutatni, vagy mivel kell foglalkozniuk. Aktivistaként, civil szervezet munkatársaként sokszor alig marad időnk arra, hogy elemezzünk, kívülről tekintsünk rá a saját munkánkra, vagy hogy egyáltalán megpróbáljuk jobban megérteni azt a tágabb kontextust, amiben dolgozunk. És tulajdonképpen ez a kutatás erre a reflexióra adott lehetőséget, és a kutatók a saját munkájukat tették meg a kutatás tárgyává, és olyan kérdéseket választottak, amely a saját szervezetük fejlődését lendítette előre. A rendszerváltás óta néztük meg Magyarország kihívásait, a mindennapi embereknek a kihívásait, és erre, hogy milyen civil válaszok születtek. Magyarországi perspektívából tekintettünk rá ezekre a szerveződésekre. A szakirodalomban nagyon sokszor a közép-kelet-európai civil szerveződéseket gyengének ítélik meg, és hogy nagyon izgalmas volt, hogy itt nem így nyúltunk hozzá ehhez a témához. A Covid-ra senki nem számított. Ez teljesen felforgatta az egész kutatás irányát is, menetét is. Röviddel a kutatás kezdete után az online térbe költöztünk, és ez azonnal kihívásokkal szembesített minket, kezdve onnan, hogy hogyan segítjük a csoportalakítás folyamatát, hogy hogyan szerzünk ismereteket, hogy hogyan tesszük egyáltalán izgalmassá a találkozókat, és minden kreativitásunkat mozgósítanunk kellett. A RAK kezdetén azt gondoltuk, hogy ez a Covid helyzet ez egy ilyen nagyobb politikai lehetőséget rejt magában, és hogy itt most egy ilyen nagyobb változás lesz, több teret nyerhet a mozgalom, több együttműködés jött létre, és ez úgy tűnik, hogy nem ez történt, hanem visszaállt a rendes, normális működésébe a világ. Három fő elemére érdemes kitérni ennek a folyamatnak, hogyha értékeljük, hogy mennyire volt részvételi, megjelentek-e benne akciók, és milyen volt a kutatási folyamat. A részvételiség megvalósult, hiszen mindenki valamilyen aktivista vagy mozgalmi közegből érkezik. A kutatási rész is abszolút megvalósult, hiszen közel 40 interjút készített el a 3 kutatópár, illetve változatos akciókat is terveztek és megvalósítottak, például különböző workshopokat, nyári egyetemet szerveztek, illetve több előadást is tartottak. Egy olyan workshopot tartottunk, ahol a környezeti kihívások mellett igyekeztünk minél inkább behozni a társadalmi egyenlőtlenségekből eredő kihívásokat is, és hogy ez azért volt izgalmas, mert úgy éreztük, hogy hidakat építünk a különböző mozgalmi terek között, és azért tartom ezt nagyon fontosnak, mert a jelenleg domináns gazdasági rendszer működése az ugyanúgy a természetet is kizsákmányolja, mint akár így a munkát is, és hogy fontos az, hogy az élet különböző területeire szerveződő mozgalmak megtalálják egymást, szövetséget kössenek egymással, és egymás erőforrásait gazdagítva lépjenek fel. Nekünk végül is lett egy sikeres akciónk, ez a nyári egyetem volt, ami megvalósult, a Szolidaritási Akciócsoport nyári egyeteme. Hogy a részvételiséget, mint szót, meg kifejezést, azt így ismertem eddig is, de annak a, nem tudom én, a jelentőségét, meg a mélységét, azt szerintem sokkal jobban megértettem, illetve hát így magammal szemben sokkal szigorúbb lettem, hogy ezt komolyan vegyem. Megismertem egy teljesen új kutatásmódszertant, most már ezt tanítom is másoknak, meg 2 új szervezetbe csatlakoztam így a mozgalmon belül. Rájöttem arra, hogy a társadalmi bázis az nagyon sokat jelent egy civil szerveződés számára, és hogy ebben nagyon sokat segít az, hogyha megfelelő kommunikációs stratégiája van egy szervezetnek. Régebben nagyon izgultam
mozgultam, és inkább a hallgató társaságba tartoztam, és nagyon kevés embernek mondtam el a véleményemet utána. Most már kimerek állni a véleményem mellett is, és azt el is merem mondani. Nem azért, mert hogy most nem tudom én mit kutattunk, hanem azért, mert egy olyan társaságot ismertem meg, akik ezt hozták ki belőlem, és azt hiszem, hogy ez a kutatási eredményeken is túlmutat. Megállapítottuk azt, hogy vannak a szervezetben olyan láthatatlan munkák, mint például a pénzügyi adminisztráció, vagy az informatikai munka, és hogy fontos, hogy ezeket pénzzel is, vagy valamilyen formában tudjuk megköszönni a munkatársainknak. A vajóra tudom csak így lefordítani, hogy ezt így sikerült így több éves ilyen rágódás után végül is most így meglépni, hogy legyen úgymond fizetett munkatársa a szervezetnek, és hogy egy kicsit jobban így intézményesüljön az, amit csinálunk. Ez a kutatás számomra a reményről szólt. Önkormányzatokba került emberekkel, civilekkel készítettük az interjúkat, nagyon különböző háttérrel, nagyon különböző adottságokkal jutottak be az önkormányzatokba, és azt láttam, hogy nincs egy sablon, ami alapján mindenki ez alapján meg tudja valósítani a jót. Mindenki másként próbálja, de úgy érzem, hogy reményt adnak, hogy vagy így, vagy úgy, mi is meg tudjuk csinálni. Abban a kutatás részben, amit mi csináltunk a Melindával, ott ugye 3 esettanulmányt mutattunk be azokról a szervezetekről, akik a járvány első hulláma alatt így jól, vagy hát, hogy így erőteljesen tudták képviselni az ügyüket, és hogy hát azt remélem, hogy ebből más kezdeményezések és szervezetek is tudnak tanulni, mert hogy ezek a szervezetek nagyon jó példák. Nekem nagy gyerekeim vannak, és előbb-utóbb unokáim lesznek, hogy mi az, amit tudok nekik adni. Nekik is azt a mintát, hogy lehet így is, hogy valamin elinduljanak, hogy nekik is legyen reményük a jövőben.